napjához. Kapcsoljuk Juhász Milán kollégámat, aki ott van az új köztemetőben, hiszen nem csak a fővárosban, hanem országszerte meghosszabbított nyitvatartással működnek a temetők. Szervusz Milán, jó reggelt kívánok! Miket tapasztalsz eddig, mennyien kezdtek el látogatni a temetőbe? Szia Eszter, köszöntöm a kedves nézőket! Már itt korán reggel a 10. kerületi új köztemetőnél is megkezdődött a temető látogatás, és igazából azt tudom elmondani, hogy percről-percről egyre többen érkeznek, mint autóval, mint gyalogosan, akár biciklivel is. A közeli virágárusoknál a fehér színű krizantém, illetve a mécsesek a legkelendőbbek, nem csak itt, hanem országszerte is egyébként nagyobb rendőri jelenlét biztosítja, hogy mindenki nyugodt, biztonságos keretek között tehesse tiszteletét elhunyt szerettei sírjánál. És mint te is említetted, ma is holnap hosszabbított nyitvatartással, pontosan reggel 7:30-tól este 8 óráig várják a temetők a megemlékezőket. A temetőket érintő BKK járatok a szokásosnál sűrűbben közlekednek, de például a 7E autóbusz csak délután 6 órától közlekedik. A részletes változásokról érdemes a BKK honlapjáról tájékozódni, mert tényleg sok járat menetrendjében van most változás. Több lezárásra is számítani kell a mai napon országszerte és Budapesten is. A BKK arról tájékoztatja az embereket, hogy innen nem messze a 10. kerületben az Újhegyi utat, a Maglódi út és a körforgalom között lezárták. Ez jelenleg még egyébként nem történt meg, ezt előbb ellenőriztük. Most még szabadon közlekedhetnek ezen a szakaszon az autósok, de a későbbiekben akár itt ténylegesen lezárásra lehet majd számítani. Ezen kívül a 16. kerületben a Tátraszírt sort, a Lóca utca és a temető között, valamint a Simon Gát utat a temető előtt, a 18. kerületben a Reményik Sándor utcán, továbbá a 19. kerületben a temető közt zárhatják le, valamint a teljesség igénye nélkül egyirányosították a 10. kerületben a Sirkert utakat a körforgalomtól a Maglódi út irányába, a Kozma utca és a Jászberényi úttól a körforgalom felé, legalábbis ezt erről tájékoztat a BKK, de ez a lezárás, ez az egyirányosítás sem történt még meg, viszont egyre nagyobb a forgalom ebből az irányból a Kozma utcából, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez rövidesen egyébként meg is történhet. Ezen felül még a 10. kerületben a Bürök utcát, a Tájai utcától a Denevér utcáig egyirányosították. További forgalmi rendváltozásokra is természetesen a mai nap során számítani kell, ezért még indulás előtt én azt javaslom mindenkinek, hogy tájékozódjon vagy a BKK, vagy az Útinform oldaláról, hogy senkit ne érjen esetleg meglepetés. Továbbá fontos információ, hogy ma délután 5 órától a Farkasréti temetőben a ravatalozó előtti téren tartanak központi kegyeleti megemlékezést. Ezek voltak a legfontosabbak és a legfrissebbek, amit a mai napra le tudtunk mondani. A szó a stúdiója. Milán, köszönjük szépen!